voltak olyan esetek, amikor hozzánk fordultak, hogy konkrétan elhagyták, tehát elveszett, vagy nem tudom, nem találják a macskát, akit leadtak, ahol ugye meg az volt a probléma, hogy aztán vissza akartak adni egy olyan macskát, ami hát egyébként ugyanúgy fekete volt, csak hát nem az a macska volt. Szerintem, mint minden más helyzetben, amit egyébként általában fölöslegesnek érzünk, mert ugye időrabló, meg minek, meg tehát ugye a papírozás nagyon fontos, ugye általában csak ilyen papírozásnak hívjuk, hogy elviszünk egy állatot egy panzióba, ott kapjunk valamit átviteli elismervényt, hogy kit, mit, hova, milyen státusza, milyen kondíció, milyen oltási státusszal, akármiben, hogy vettek át, és ugye valami, vagy egy szerződést kötünk, vagy egy nyugtát, tehát hogy valami nyoma legyen, hogy ott hagytuk az állatot, és ne csak önmagában nyoma legyen, tehát pont ezért nem csak egy sima átvételi elismervény legyen, hanem ugye, hogy oltva volt, hogy ilyen volt, hogy olyan volt, mert ugye visszakapjuk, jellemzően egyébként sokan fordulnak hozzánk, hogy ilyen problémával, hogy így a macskát mondjuk beadtak macskapanzióba, és úgy érkezett vissza, hogy le volt törve a valamelyik szemfoga. Tehát ugye vagy, nem tudom, bestresszelt és ki akart szökni bárhonnan, vagy utazás során. Amiben ugye a legfontosabb az, hogy őszintén meg kellene beszélni, meg szólni kéne, hogy hát ez meg az történt, mármint nyilván ugye a panziós részéről, ha mondjuk ott adott esetben rögtön látja, nyilván rögtön egy telefont megengedni, hogy ez történt sajnos, hát ez is ez van. Illetve voltak olyan esetek, amikor hozzánk fordultak, hogy konkrétan elhagyták, tehát elveszett, vagy nem tudom, nem találják a macskát, akit leadtak, ahol ugye meg az volt a probléma, hogy aztán vissza akartak adni egy olyan macskát, ami hát egyébként ugyanúgy fekete volt, csak hát nem az a macska volt. Ott kérdezték tőlünk, hogy feltétlenül bíróság elé akarnak menni, és hogy valami kártérítést, ugye, hogy az eltűnt macska miatt, de ugye egy csomó buktató van, mert ugye nem tudjuk azonosítani a macskát, nem tudjuk bizonyítani, hogy egyáltalán ott hagyták. Nagyon sok esetben tényleg kiváló emberek, vagy akár szakemberek, vagy tényleg csak simán ilyen lelkes emberek is ugye úgymond panzióztatnak, de hogy igazából ebbe csak ugye a bevétel a fontos, tehát hogy nincs egy ilyen hivatalos kerete, nem ad számlát, nem tud elszámolni dolgokkal, tehát szerintem nagyon fontos, hogy megnézzük első lépésként, hogy hova visszük, esetleg tanácsokat is kérjünk, akinek már volt az állata és elégedett ezekkel a helyekkel. Utána meg, amit már korábban is mondtam, hogy igazából a legtöbb dolognak mindig lehet több szála, és hogyha valami tényleg a legborzasztóbb dolog történt, hogy elpusztult, vagy valami fokozottan borzasztó, vagy nem tudom, valami súlyos betegséget szedett össze, vagy megsérült, vagy valami komoly költségekkel járó beavatkozás vár rá, akkor ugye el kell döntenünk, hogy mi az igényünk, tehát akkor igazából olyan szálon mehetünk tovább. Tehát hogyha azt szeretnénk, hogy valaki engedélye vagy engedély nélkül akárhogy csinálni panziót, és ott szerintünk nem gondosan járt el, és ugye akkor inkább kvázi büntetést szeretnénk neki, vagy inkább azt szeretnénk, hogy kifizesse a költségeinket, most nyilván ugye mondjuk valami állatorvosi beavatkozásról van szó, úgyhogy többfajta megoldás lehet itt is, tehát hogy büntetőjogi szál is lehet, de akár valami peres oldal is, hogyha valami követelésünk van. De szerintem az a legfontosabb, hogy megnézzük alaposan, hogy hova visszük. Nyilván nekünk is van felelősségünk, tehát ismerek olyat, aki azt mondja, hogy hát nincs teljesen beoltva, vagy nem tudom, nem teljes az oltási programja, vagy ez vagy az volt, vagy nemrég gyógyult ki a mit tudom én, a kenelköhögésből, de hát megyünk nyaralni majd erről nem beszélsz, elhallgatjuk, nem beszélünk. És akkor esetleg bevisz egyéb valami lábadozó állatot. Tehát azért mindennek tényleg minimum 2 oldala van, tehát nekünk is van felelősségünk állattartóként.